Sziasztok! Előfordulhat, hogy egy rajzfájlban különböző oldalakon különböző alkatrészeket, összeállításokat és azok konfigurációit kell megjelenítenünk, de a szövegmezőkben nem az aktuális modell jellemzői szerepelnek. Ebben a példában a Molding nevű mintafájl konfigurációit ábrázoltam egy-egy rajzlapon. De a rövidebb változatnál a szövegmezőben nem az ő jellemzői szerepelnek. Ilyen esetekben menjünk a dokumentum jellemzők, rajzlapok oldalra, és egy kattintással szedjük ki a pipát az erre vonatkozó opció mellől. Így már a megfelelő adatok láthatók. Köszönöm a figyelmet! Sziasztok!